állattartás az erdélyi dombvidéken lényegét tekintve nem tér el jelentősen a hajdani nomád pásztorkodástól. Az állatok tavasztól késő őszig a szabadban vannak, mellettük veri fel tanyáját a pásztor, gyakran családostól. Ezen a nyárátmenti esztenán sincs ez másként, mint egy 300 juhot tartanak a sűrű erdőkkel körbevett legelőkön. A környező erdőkben még viszonylag gazdag a vadvilág. Ennek része a farkas is, melynek Romániában még jelentős, több mint 4000 példányra becsült állománya él. Többnyire 2-3 egyedből álló kisebb csoportok, nagy falkákról ma már ritkán érkezik hír. Ellentmondásos helyzetük van a romániai természetvédelemben. Ugyan a védett fajok közé sorolják őket, de ennek ellenére minden évben több száz kilövési engedélyt állítanak ki. A tavaly előtt úgy olyan közel jöttek, szálltunk, testére hétkor szálltunk. Nézem, kutyák nincsenek el, és mi ha kettőt láttam volna, hogy jön két, de úgy láttam a bokrokot úgy, hogy haladták meg, hogy mint a kutyák jöttek volna elé. Mondom a testvéremnek, nem mondom, jönnek, de pont így mondtam, mondom, jönnek az ehezettek, mondom, nem mondom, haza. Hát amikor kicsit arrább jöttek, hát így nem, mindezik, de ezek a fák így kijöttek így elünkben, hogy feltünk-e magasára, elég a két falkos. Négy darabot. Négyet fogott meg így, hogy átfutott a sergenné. A nyájak védelmét hagyományosan az erre a célra tartott nagytestű kutyák látták el. Ők azonban nem veszik mindig észre a farkasokat, vagy elcsalják őket, és a védtelenül maradt juhokat támadja a falka többi része. A farkasok védelmében cselekvő természetvédők, így a marosvásárhelyi Milvusz csoport emlősvédelmi szakemberei, az ezen a vidéken újdonságnak számító villanypásztor használatával próbálnak segíteni a gazdákon. Mióta fel van szerelve a farkas, nem volt bajunk nekünk. Így közéli, így körbe így jár, ma kutyák viszik, halcsák, de hogy ezen keresztül szökjem, vagy béroncson, olyan nem volt. Kimutatták, hogy több mint 70%-a a farkasok táplálékának háziállat, és ennek is nagy része jó. És kiderült, hogy az egész csak szarvasból, vagy csak őszből, vagy csak vaddisznóból túl kevés van ahhoz, hogy egy évnél tovább fent tudjon maradni belőle a meglévő farkasállomány. Tehát ez azt feltételezi, hogy több fajt kell zsákmányoljanak, és hogy ennek nagy része muszáj háziállat legyen. Tehát háziállatok nélkül a farkasállomány nem képes fennmaradni. Ez a kényes állapot nehéz helyzetbe hozza a farkasok védelmezőit. Olyan köztes megoldásra van szükség, ami farkasok és háziállatok megmaradását is lehetővé teszi ezen a tájon.